piaci súrlódás kisebb, mint a tapadás. És itt az ilyen. Igen, nyilván nagyobb a kormányszög, sokkal jobban megfogja. Adok be. A 47-öt az nagyon jó. Azt ezzel a féktával, amit megtalált, ezzel megcsináltam. Ezzel itt. Ez nagyon sok. Igazából, ha itt eltalálod a terhelésváltásnál, hogy Igen, ugye igen. megfékezd, és úgy, Igen, akkor nagyon jól berakja ugye Az évre. meg beszarácska, olyan mondom. És ott is nagyon sokat, meg ott lehet nagyon sokat. Azért tanít valamit. Már csak ismeri az autóját már, ha berakolt vagy 1000 kilométert. Ja, mind az ezred. Ja, persze. És azt így csináltam? Ja, nyilván. Jó lesz az meg. Jó. Á, lecsúsztam! Jó lesz. Mit csináltam? Lett olyan? Gyenge. 1,80, 1,1 szem. Elengedem. Elég volt, egy kurvára elfáradtam. Haza is kéne jutni még, bazd meg. Szóval akkor 40.